Sziasztok! Ma egy igazi polgárpukkasztós videót hoztam nektek, természetesen egy rövid videótartalmat ma is, mint mindig találtok. Először is szeretném megköszönni Petinek a hatalmas segítséget, aki lefordította a videót. Az ő csatornáját tudjátok, az Ava Group Media oldalán találhatjátok, link a leírásban. Ajánlok is tőle egy videót. Hamburgban összefutottunk és készítette egy kamionos videót, elkísérte egy rövidebb útra, úgyhogy ezt tekintsétek meg, illetve nézzetek szét az ő csatornáján. Intro. Na nézzük, mivel is érkeztem ma nektek. A német rendőrség szokott csinálni videókat, és ezt ugye a német tévébe, vagy akár itt a YouTube-on meg tudjátok tekinteni. És meglepődtünk ezen a videón a kollégákkal, hogy bizony a nyitott ajtó, ami szemet szúrt a rendőröknek. A kilógó áruval nem volt annyira problémájuk, bár azért hozzátették ott a videó közepetáján, hogy azért ez sem feltétlen oké, hiszen ha nem tudod bezárni az ajtót, akkor azt nem ilyen pótkocsin kellene hozni. Őket viszont a nyitott ajtó zavarta. Na de ne rohanjunk előre. Biztos nagyon sokan vagytok, akik cipő nélkül vezettek. Többek között én is, és rögtön a rendőr ebbe bele is kötött, itt ezt most láthatjátok, és rögtön azzal kezdi, hogy hol van a cipő. Ő azzal indokolja ezt a kérdését, hogy nem tudod elég erőteljesen megnyomni a pedált, hiszen fájdalmat okoz neked ugye a védtelen talpadnak, fájdalmat okoz majd a fékpedál megnyomása, és ezáltal nem fogsz tudni akkorát fékezni, mint mondjuk cipőben. Ezzel szerintem maximálisan egyet tudunk érteni, nem büntették meg a sofőrt, de figyelmeztették. Na most azután ugye folytatták a sofőrnek az ellenőrzését, illetve a rakomány ellenőrzését, és arról szól a videó, hogy a rendőr felteszi magában a kérdést, hogy szabályos-e ez így, és véleménye szerint nem. Ugyanis a pótkocsit úgy találták ki, hogy a stabilitás érdekében az zárt ajtóval tudjon csak közlekedni, tehát ilyenkor feltételezi, nem tudja, csak feltételezi, hogy elveszíti a pótkocsi felépítménye ezt a bizonyos stabilitást. Hozzáteszi, hogy így a pótkocsi, tehát ha zárt ajtók vannak, akkor 2 méter 55 centi, ennyi lehet ugye a megengedett, így viszont 2 méter 75 centi, tehát 20 centivel szélesebb lett a pótkocsi. És ehhez ő kér egy engedélyt, vagy a másik megoldás, hogy az egész árut, rakományt át kell pakolni, és addig viszont el is veszik a papírjait, és amikor mindent a sofőr lerendezett, akkor ide visszajönnek. Na nézzük meg, hogy mit is mondtak a rendőrök. Ilyen teherautóval ezt a fajta árut alapvetően nem szabad szállítani, mert ez kizárólag a nyitott ajtók mellett lehetséges. És ilyenkor meg kell kérdezni magunkat, hogy ez egyáltalán rendben van-e. Mi azt mondjuk, hogy ez egyáltalán nincs rendben. Ő azt mondja, akkor te pedig azt csinálsz, amit akarsz. Ugyanis erre mit szoktak mondani? Hogy ez a te problémád, nem a mi problémánk. Kamion egyébként egy cseh kamionról van szó, tehát nem német rendszámú kamiont állított meg, hanem ez egy cseh kamion. Mert a nyitott ajtók a teherautót egy veszélyforrását teszik az autópályán. Az ajtók a felépítmény részei, és az egész felépítmény feszességéért, stabilitásáért is felelnek. És nyitott hátsó ajtóknál ez kérdéses, hogy megvan-e. Tehát ugye nem mondja ki egyértelműen, hogy nincs meg, csak kérdéses, hogy megvan-e. Gyanítom, itt a pótkocsinak kellene lenni egy olyan papírjának, hogy igen, ez a pótkocsi alkalmas arra, hogy például nyitott ajtókkal közlekedjen, de akkor még mindig kell ugye ez a bizonyos engedély, ez túlméretes. Még egy ok azért, hogy a teherautó így nem mehet tovább. Ez egy probléma, telefonálnod kell a cégeddel, mert ezek az ajtók nem maradhatnak nyitva. Kíváncsi lettem volna egyébként a teljes történetem, ugye nincsen meg a teljes sztori, hogy utána hogy jöttek vissza, hogyan rendezik le itt a dolgokat, hogy végül milyen engedélyt, honnan sikerült beszerezni, mert azért ez azért érdekes lett volna, hogy ha te ilyen hibába kerülnél, vagy ilyen szituációba, akkor tudd, hogy neked mi a teendőd. Na nézzük tovább.
Azért, hogy a speditőr ne tudjon vitatkozni, pontos előírások vannak arra, hogy kell a mérést végrehajtani. Megpróbálom a szélességét a padlóra vetíteni. Nagyon kell vigyázni, van itt egy vízmérték, azért, hogy pontosan függőlegesen tarthassam a magasságmérőeszközt. És így látjuk, hogy hol van a legszélesebb pont. A vízmérték pontosan középen van, tehát az eszköz teljesen függőlegesen áll. És így a teljes szélesség 2,64 méter. A különbség 9 cm. Jó, tehát végül lemérték, és 2,64 cm. Tehát 9 cm-re bekötöttek bele. A maximális megengedett szélesség 2,55 méter. Minden további centiméterhez a speditőrnek egy engedélyre van szüksége. Vagy beszerzik az engedélyt, vagy át kell pakolniuk mindent egy megfelelő teherautóra. Most meg kell néznünk, hogy mennyi a büntetés a túlszélesség miatt, és esetleg egy garanciát is le kell, hogy tegyen. Na most, hogy ne menjek bele itt ugye véleménynyilvánításba, ilyenkor az merül fel bennem, hogy oké, 9 centi. Még ha mi most sofőrök erre azt is mondjuk, hogy azért ez túlzás, hiszen a tükör ettől jóval kijebb van. Igen, nem mennék ebbe tényleg bele. Lássuk be, szerintem a legtöbb sofőr ment már így nyitott ajtóval, nem volt belőle probléma, de jó ezt is tudni, hogy főleg nekem mondjuk alvállalkozóként, hogy húha, hát egy ilyen van. Mert nem tudom, valami oknál fogva bezárni az ajtót, mondjuk én például mentem úgy, hogy sérülés miatt volt nyitva az ajtóm, akkor bizony gebasz van. Na nézzük még meg azt, hogy mennyire büntették. A sofőr egy 60 eurós bírságot kap, egy pontot, és 25 euró a kezelési költség, ha most le kell tennie egy kauciót. Jó, tehát végül is 85 euróval ússza meg így a sofőr, és akkor egy pontot kap. Ennyi, tehát a cipőre nem derül ki a videóból, de itt az jön le, hogy nem büntették meg a cipő miatt, csak ugye figyelmeztetik, én erre azt mondanám, hogyha így cipő nélkül vedezte is, és ezt nem is akarod feladni, akkor legalább egy cipő legyen bekészítve, teszem hozzá, ezt én is meg fogom tenni, vagy legalább beszerzek egy olyan benti cipőt, amivel valóban, ha úgy van, akkor padlóig tudom nyomni a fékpedált. Tehát ezt hát jó tanácsként itt a videó, látjátok, megszólt érte a sofőrt, és senki nem akar itt ugye ilyen hülyeség miatt bírságokba keveredni. Hát srácok, ez lett volna a mai videó, érdekességképp gondoltam, hogy ezt elhozom, ha találunk még ilyet a YouTube-on, természetesen igyekszünk nektek bemutatni. Járjatok utána, én kíváncsi lennék, hogy ezt az engedélyt hogyan lehet beszerezni, honnan lehet beszerezni. Aki gondolja és el szeretné mondani, itt vagyok, nagyon szívesen csinálunk akár egy interjút, hogy legyen erről mindenkinek tudomása, hogy a kamion, ha mégis kikerül itt a rendőrségi ellenőrzésre, akkor onnan a lehető leggyorsabban tovább tudjon menni. Akár ha gondolod, kommentbe írd le, hogy még hatóságtól kell ezt megigényelni. Remélem, hogy tetszett nektek ez a mai videó, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok!